Az OTP egészségpénztár az elmúlt 10 év során mindig elsőként tudott reagálni a piaci folyamatokra. Tekintettel arra, hogy az egyéni befizetések aránya folyamatosan nő a munkáltatói befizetésekhez képest, ezért elérkezettnek láttuk az időt most arra, hogy a piacon elsőként tegyük a tagjaink számára lehetővé az azonnali feltöltések lehetőségét. A Simple alkalmazáson belül pénztártagjaink bankkártyájuk segítségével azonnal feltölthetik egészségpénztári egyenlegüket, és ezt követően vásárolhatnak is vele, sőt mindezeken felül tekintettel arra, hogy ez a befizetés egy egyéni befizetésnek is minősül, ezért 20%-os adóvisszatérítést is igénybe vehetnek utána. Először is le kell tölteni a Simple alkalmazást az App Store-ból, a Google Play-ből vagy a Microsoft áruházból. Letöltés után lépjünk be és regisztráljunk. Miután regisztrációnkat megerősítettük e-mailen keresztül, lépjünk be az alkalmazásba. Majd kattintsunk a pénztárcám ikonra. Itt válasszuk a pénzügyeim rovatot és az OTP egészségpénztár menüpontot. Itt a kártyaszám és telekód megadásával már le is kérdezhetjük egyenlegünket. Vagy az egyenleg feltöltés gomb megnyomásával fel is tölthetjük egészségpénztári kártyánk egyenlegét. Mindezt egy biztonságos, bankkártyás fizetési felületen keresztül tehetjük meg. Ezt követően a feltölteni kívánt összeg azonnal jóváíródik a kártyánkon, és már fizethetünk is vele. Ezt a megoldást azon tagjainknak találtuk ki, akik rendszeresen használják egészségpénztári kártyájukat, és tudatosan keresik az elfogadó helyeket, fizetési lehetőségeket, és szeretnék kihasználni a 20%-os adóvisszatérítés lehetőségét is. Nekik mostantól nem kell aggódniuk, hogy van-e elég egyenlegük, hiszen akár vásárlás közben is feltölthetik kártyájukat.